Kapcsolt ki a kamerát! Nem kap... Dobd a kiskertbe! Nézd, nem adta oda még! Itt a tyúkpákatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és így verni valahogy. Özsini! Nincs valami bototok vagy? Földetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Dobd már meg, Nem, Peti. Az is tényleg fog fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg, de kicsövök vagytok. Özsini! Játszi! Jó napot! Hogy hívják az ibó? Hogy szoktak csinálni? Ne.